gyakorlatilag egy új gyárat, ez az egyik. A másik, hogy egy sajtóúton vettem részt, szokás szerint, tehát az ember elmegy valahova egy sajtóútra, ezúttal Budapestre ment a sajtóút, tehát ezzel a robogómmal vettem rajta részt. Perle de la Danube. Perle de la Danube. Perle de la Danube. A Duna gyöngye, így hívják. Igen? Az irigy franciák, akiknek nincs egy normális városuk. Igen. Ez Budapest. És azóta is lelkifurdálásuk, hogy ezt elfelejtették elcsatolni. Igen. Igen? Úgyhogy kérem, tekintsék meg velünk együtt az új Audi A3 Sedan bemutatóját. Hölgyeim és uraim, először is egy vallomással tartozom. Napok óta valami eleddig tökéletesen ismeretlen izgalom van rajtam, ugyanis egy sajtóútra készülök, az Audi A3-as világ bemutatójára, és ez életem első olyan rendes sajtóútja, aminél nem mi utazunk, tehát nem mi éljük át azt a csodálatos élményt, hogy széttúrnak a reptéren, aztán vetkőzünk, költözünk, le a cipőt, fel a cipőt, ki az övet, be az övet, hiszen az új Audi A3 Sedan világbemutatóját a világ egyik legszebb fővárosában, Budapesten tartják. You make me love you. I didn't wanna do it. Az ember föl kell reggel 8-kor, felpattan a kis robogójára, ide jön a volt Roosevelt, most már azt hiszem Széchenyi térre, leparkolja 90 000 forintos összértékű robogóját a Gresham előtt, beregisztrál és viszi a tesztautót. Laptop, fényképezőgép, 2 objektív, de életemben először kizárólag lázadásból, hogy ez az, amit ugye repülőn nem tettek meg, hoztam magammal kést. Mint ha csak külföldön járnánk. Hello. Hello. What's the choice? At first I need your driver's license. Ja. Majdnem még briefkót se hoztam, mert ugye útlevél nem kell. Thank you. És itt a legkevésbé se zavar senkit, hogy ez egy hamis vám és pénzügyőrségi igazolvány keretében helyezkedik el. Right. Engedjék meg, hogy bemutassam Erős Ceciliát, aki mérnök, megjött közben a piros autónk. Egy magyar mérnök, ráadásul csaj, aki gépészmérnök, és dolgozott az A3-as projekten. Mit dolgoztál rajta konkrétan? Ami újdonság, de ez az összes A3-asnak egy újdonsága, nem csak a limuzinnak, az a tükör például, az is nagyon sokat dolgoztunk. Mi volt vele a sok munka? Igazából az volt az első rész, amikor a tükör nem itt volt, ami mint a régi A3-asnál nem lekerült erre a rész. Ez a mostani A3-asnak egy érdekessége és egy újdonság. Ki találta ki, hogy lekerüljön a tükör? Ez megint egy komplex dolog. Egyrészt design azt mondta, hogy ez sokkal szebb, másrészt pedig az, hogy aeroakusztikailag ez sokkal jobb. Egy csomó pontot kapott ezért az autó, hogy ez jobb értékeket tud így képviselni. Az aeroakusztika azt jelenti, gondolom, hogy kevésbé zúg a széltől. Igen. Megkezdjük a bűnözést, ugyanis mi Magyarországon nem vezethetünk német rendszámos autót, főleg ha nincs arról papírunk, hogy mi a tulajdonos cégénél dolgozunk, már pedig nem dolgozunk az Audinál, tehát ez most mindenképpen törvénysértés, megérdemelnénk, hogy kiszedjenek minket az autóból. Hú! Danikám, 3 óránál Leslie Mandoki. Akkor figyelj, Genghis Khan. Na, mehetünk? Metálvilla! Ő volt, azt hiszem, az Audi gyári fotósa. Végre egyszer nem tévedünk el, mert hiába adnak mindig térképet, azért jó. Köszi. Az a helyzet, hogy hiába érünk 2013-at, minden navigáció továbbra is szar. Voice guidance.
És ez a kompakt beszarak off. Megvan a voice guidance beállítás, tehát a hangvezérlés. Ez, ami eddig volt, ez a kompakt volt. Képzeljék el, milyen az, hogyha a komplettet választjuk. Rush hour traffic. Delayed trains. Az új Audi A3 Sedan 2012, azt hiszem a Genfi vagy valamelyik szalonon mutatták be, de az még csak a ferdehátú változat volt. A formája, hát azt tudjuk kívülről olyan, amilyen Ceciliának is nagyon tetszik, nekem is. Belül ugye ez a lényeg, nemrég csináltunk egy vaktesztet, föl lehet-e ismerni vakon a prémium autót, hát ez a kis kattanás. Ez nagyon prémium. Viccen kívül, tehát, és itt most nem ironizálok. You know it ain't for me. Big city, 10 millióra tippelnék erre az autóra, és lehet, hogy majd 12, majd kiderítem, de hát nagyon szép, nagyon audis az ülése. Ja, és ráadásul nem is kényelmetlen. Tehát igazából elég tágasan elférni. A holtérfigyelő. Ja, ez valami újfajta holtérfigyelő, gyerekek, hogy itt vannak a ledek. Megérkeztünk a Fehérvár csurgói Károlyi kastélyhoz, illetve Károlyi Slossz, ahogy ma nevezzük, és remélem értékelték ezt az apró, enyhén demagóg vagy kicses, ilyen kis nacionalista betétet, hogy tehát a piros-fehér-zöldet példás komponálással összehoztuk, mert ez az első olyan Audi, ami teljes egészében Magyarországon készült, gyakorlatilag építettek rá egy új gyárat, tehát a győri gyáron belül egy új részleget, tehát most már nem csak összeszerelés megy, hanem komplett gyártás, vannak présgépek, a motort ugye eleve ott gyártották. Van egy Audi orra, egy single frame hűtőráccsal. Az egyetlen dolog, amit azért érdemes róla elmondani, hogy ugye ez az első szedán Audi A3-as, eddig csak ferdehátúak voltak. Ez a változat 2012-ben mutatkozott be. Szép kis mokány autó. Abból a szempontból nem teljesen mérvadó, hogy ugye 18-os felnék vannak rajta, és ez egy Sportline változat, de hát mindenki így csal a világbemutatókon, hogy a lehető legjobban kinéző változatot hozza. Hogy aki dögös külső formát akar, az minél jobban lecsapja a tetőt hátul, ennek egyébként eléggé le is van csapva. Ennek ugye nagy hátránya, amikor megrajzolja szépen a csapott tetőt a tervező, utána jön a hátsó üléshely tervező, és azt mondja, hogy 9999. Nincs fejtér. Itt úgy látom viszont, hogy a tetővonal húzó, tehát a külső designer győzött, amikor Ingolstadtban azon a bizonyos ponton ott a folyosón véres lett a fal. Hölgyeim és uraim, ezt nézzék meg! Audi Mindnet TV-nek fogom elmondani, hogy tetszik ez az autó, és annyira ügyelnek a részletekre az Audinál, hogy nem tudom, figyelik-e. A Panton skálán a tökéletesen megegyező színű mikrofonszivacsot kapott. Yes, okay, please? we just have to turn it because it's Audi gel on the other side. Oh, okay. And we don't want to be Audi gel today. A helyzet az, hogy hát nyilván nem mondhattam a srácnak, hogy hű, de egy mekkora fos ez az A3 limuzin, de egyáltalán nem hazudtam, tehát ez tényleg egy elszomorítóan jó autó, és ezzel a 183 lovas TFSI-vel még megy is rendesen, tehát szépen a DSG-vel visszagangolgatunk, és most már tudom, hogy azért jó a Magnetic Ride futómű, és ez azt jelenti, hogy itt ezeken a jó kis büntető magyar utakon sok kemény kanyar, és a rettenetesen rossz útfelület, és ez a kettő együtt azt jelenteni, hogy el kéne bizonytalanodni az autónak, de egyrészt döbbenetesen jól rugózik ahhoz képest, hogy milyen jól fekszi az utat, és
nagyon jól fekszi az utat már önmagában véve, és tehát erőltetett kanyarokban annyira